ahogy előttük biztos már világos, az utolsó pár hétben úgy a pályán kívül változások a Ferencvárosban történtek. Ezek a változások Kevinnek kérésére történtek, és egy új csapattal azt szeretné, hogy a Ferencváros a régi hagyományhoz híven megint a magyar sport élére kerül. Mint azt múlt héten a nyilatkozatából kiderült, továbbra is biztosítékot ad mind a klub alkalmazotta és a játékosai irányában, hogy továbbra is kiemelt témaként kezeli a Ferencvárost. Ezt a támogatást, amit eddig nyújtott számunkra, a jövőben is hasonló formában, változatlan formában ő biztosítja számunkra, ilyen formában megteremti a klubnak a biztonságos anyagi hátterét. Ezen felül kiemelt célként a hazai utánpótlás nevelést, a hazai játékosok beépítését továbbra is prioritásként kezeli. Nem mehetünk el szó nélkül az új stadion ügyéről. McCabe úr biztosított minket arra, hogy amennyiben a megfelelő engedélyeket meg tudjuk szerezni, és ezek folyamatban vannak, az új stadion fel fog épülni, itt ezen a helyen, az Üllőúton, tehát a fradi szíveknek megfelelően nem költözik a csapat, hanem itt maradunk az Üllőúton. Addig a szükséges rekonstrukciókat a stadionban el fogjuk végezni, ezek kisebb-nagyobb átalakítások lesznek, szeretnénk, hogyha a szurkolóink a megfelelő kényelemmel egy igazi élményt jelentően jönnének hétvégén a meccsekre, és kvázi egy családi szórakozás lehetőséget szeretnénk a jövőben megteremteni mindenki számára. Hosszas tárgyalások, megbeszélések, ismerkedéseket követően kialakult a menedzsment jóváhagyásával a szakmai stáb. Ebben a szakmai stábban lesznek, szerintem csak olyan emberek vannak, akiket ismernek, és ez a szakmai stáb, ez úgy gondolom, hogy teljes körűen felelősséget tud vállalni a Ferencvárosban zajló szakmai munkáért, az utánpótlástól kezdve a felnőtt csapatig. Elsősorban magyar vagy Magyarországon játszó külföldiekre van pillanatnyilag lehetőségünk, illetve szeretnénk egy-két olyan játékost igazolni, aki beilleszthető a klub jelenlegi gazdasági szerkezetéből, struktúrájába vagy elgondolásába. Ezek a tárgyalások folyamatban vannak.